Üdvözlöm, Csőfalva István vagyok, az Xperiket Kft. Terméktámogató mérnöke. Ebben a videóban szeretném megmutatni az általunk fejlesztett, összesített darabjegyzék készítés néhány alapvetően fontos lehetőségét. A bővítményünk beépül a SolidWorks környezetébe, egy saját eszköztárral rendelkezik, és ebben be lehet állítani néhány fontos működési információt, amikor generálunk darabjegyzéket, egyből meg fogja jeleníteni a generálás után, és kezelje a toolbox, valamint a cutlist tételeket. A bővítmény a BOM Export to Excel parancsal indul, és amit lehet látni, hogy egy olyan Excel-szerű táblázatban beolvassa az alkatrészeknek az információit, ami az aktív konfigurációban szerepelnek. Ami fontos, hogy van egy beépített lehetőség, ez az összesített darabszám, ami megmondja, hogy az egész összeállításban az aktuális konfiguráció, amit most éppen kijelöltem, ez összesen 16-szor szerepel. Ez 24-szer, ez 36-szor. Ebben a nézetben ezeket az oszlopokat kibe lehet kapcsolni, hogy milyen információk jelenjenek meg itt a felhasználói felületen. Van egy alapértelmezett nézet, és definiálhatunk egy új nézetet, ez mondjuk legyen a rajzszám nézet. Tetszőleges nézetet tudunk definiálni, ki tudjuk szedni a nézetből az oszlopokat, és csak azok a információk maradnak meg, amik szükségesek ahhoz, hogy egy alkatrészt le tudjunk gyártani, hogy kikerüljön az összesített darabjegyzékbe. Tehát ebben a példában ezeknek a fájloknak a rajzszáma, ami már benne van, meg az anyagi jellemzőt jelenítjük meg. Egy új oszlopot fel tudunk venni, ha még nincsen, mondjuk egy megnevezés oszlopot, ami egy új propertiként fog bekerülni a listában, és ezeknek az értéke, meg módosítás után visszaíródik az aktuális fájlba. Itt a konfigurációnak a megnevezés tulajdonságát módosítjuk, és az a neve, hogy Ultra. Hogyha megváltozik egy érték, akkor az adott sornak vagy konfigurációnak megfelelően a változást bold betűtípussal mutatja. Lényeges az, hogy az információt a konfigurációban tároljuk, vagy pedig magában a fájlban, általában a konfigurációban szokták ezeket az információkat tárolni. Tehát gyakorlatilag tetszőleges oszlopokat tudunk ide fölvenni, és ezeknek a celláknak a kitöltésével tudjuk módosítani az adott alkatrésznek a megfelelő jellemzőjét. Hogyha ezt elmentjük, akkor visszaíródik a fájlba, és a változás ilyen módon már nem kell itt megjelenni, de ez az ultrasond, ez visszaíródott az aktuális szerelésnek a default konfigurációjába. A következő példában, amit szeretnék megmutatni, van egy olyan lehetőség, hogy be tudjuk állítani, hogy milyen mélységig jelenítse meg a fában az egyes alkatrészeket. Itt most csak a fájlnév szintre mentünk le, hogyha megyünk tovább, akkor megjelennek a konfigurációk, és így tovább tetszőleges szintig le tudunk menni. Az Expand All pedig az összes aktív konfiguráció adatait kilistázza. Van egy érdekes lehetőség, ez a numbering, ami egy alap beépülés szerinti rajzszámozást biztosít. Meg kell adni egy projektazonosítót, ez most ebben a példában az XPCD lesz,
és végig számozza a beépülés szerint az alkatrészeket, alszereléseket. 57 alkatrész, tehát egy nevetségesen kevés idő alatt végig rajzszámozott. Ez egy minimum szintű rajzszámozás, a beépülési szintnek megfelelően rajzszámozza az alkatrészeket és az alszereléseket. Az összeállítások vége az 0,0-val végződik, és ahhoz képest az alkatrészek 0,1-0,2. Az, hogy hány karakter legyen a rajzszámban, 3-4-5, azt be lehet állítani a bővítménybe. Ez egy nagyon egyszerű alapszintű rajzszámozás. Hogyha másfajta rajzszámozás szükséges, ezt a bővítményt tudjuk módosítani, hogy a logika, amit használtok a cégben, azok megjelenjenek, és akkor ilyen gyorsan ez a rajzszámozás el fog készülni. Rajzszámozásra példát a következő videóban fogok még mutatni. A következő beállítás, hogyha készen vannak ezek az adatok, és elmentettük, már visszamentettük a fájlba, ez az egész összeállítást most elmenti, és utána ez alapján le tudjuk generálni egy Excelbe az összesített darabjegyzéket. Ez az Excel, ez egy sablon alapján készült, a céges sablont be lehet állítani, és itt vannak azok az értékek, amik szerepeltek a darabjegyzékben. Egy előnézeti képet lehet készíteni, egy tételszámot, és egy összesített darabszámot. Itt az Excelbe lehet sorba rendezni, tetszőleges adat alapján, és utána ezeket a gyártási információkat egyből akár vállalatirányítási rendszerbe, vagy a gyártáshoz eljuttatni. Az előnézeti képek nagysága beállítható, úgy, ahogy azt megszokták a cégnél. És ez a sablon, amiben ez a darabjegyzék elkészül, ez is módosítható. A következő videóban még a rajzszámozási logikákról fogok néhány információt adni, amiket eddig megcsináltunk, és amit szoktak használni az iparban. Köszönöm a figyelmet!